Sallai Noémi egyenesen Berlinből érkezett haza a virtuózok kedvéért, hiszen ott tanul német irodalom és klarinét szakon. Magyar felkészítő tanára azt mondta róla, ő az egyik kedvenc tanítványa. A 22 éves lány, amikor itt van Magyarországon, természetesen mindig felkeresi őt. Elképesztő, hogy mit tudsz a hangszereddel. És amit a szemeiddel művelsz, és hogy ez végig leköveti, ha nem hallanánk a klarinétot, akkor is tudnám, hogy miről szól. Nagyon megdicsértünk, amikor a színpadon voltál, úgyhogy várunk vissza a középdöntőbe, mert tovább jutottál. Amikor a videóüzenetben megtudtam azt, hogy tovább jutottam, nagyon-nagyon örültem, és egyből elkezdtem azon gondolkodni, hogy akkor most fel kell készülnöm a következő fordulóra. Szia! Repülő nem késett? Most pont időben érkezett. Na jó. Tanárúrral kitűnő dolgozni. 14 éves koromtól egészen 18 éves koromig foglalkozott velem, mint klarinét tanár. Ugyan már nem vagyok a növendéke hivatalosan, de most is kérdés nélkül elvállalta azt, hogy segít nekem a felkészülésben. Nagyon szép, nagyon szép. Na most ez ebben a teremben, ez elég. Most képzeld magad mögé a zenekart, és egy kicsit szolisztikusabban, egy picit hangosabban próbálj játszani. Az az óriási előnye egy átlagos muzsikushoz képest, hogy ő nagyon-nagyon okos. Pontosan tudja, hogy hova, mettől, meddig tart a dallam. A középdöntőben Weber Ezdur klarinét versenyének harmadik tételét szeretném játszani. Ezt a darabot először még a Bartók konziban játszottam. Ne lassítsuk le, mert itt már bőrlégzés esete forog fönn. Nekem ez mindig egy csodálatos érzés zenekarral játszani. Már amennyiben tudnak jól igazodni, de tudnak. Thank you.
Én személy szerint is nagyon örülök, hogy ezt a darabot választottad, mert egyike a kedvenc zeneszerzőimnek, ugye Carl Maria von Weber. Nagyon szép dolgokat csináltál, nagyon szépen választottad el a karaktereket. Az elején egy picit megijedtem, megmondom őszintén, mert egy kicsit szögletesen indult, és ugye a Weber zenéhez nem való a szögletesség, tehát ez annyira gömbölyű zene. De aztán nagyon szépen feloldottál, nagyon szép hangok voltak, és hát fergeteges volt a gyors része. Gratulálok! Köszönöm szépen! Noémi, én nagyon szeretem benned azt, hogy amikor kivonulsz, amikor találkozik veled az ember, akkor egy ilyen visszafogott, decens személyiséget ismer, vagy lát benned az ember, viszont amikor elkezdesz játszani, kinyíltál. Tehát egyszerűen akkor olyan hihetetlen és visszafogott eleganciával csinálod mindezt, de mégis kinyíltál, és ez nagyszerű. Eznek mindig örülök, múltkor is így volt. Köszönöm szépen! Köszönöm. Azért a virtuózitás mindenképp egy több rétegű dolog, és ennek tulajdonképpen minden arculatát megmutattad, úgyhogy szívből gratulálok. Köszönöm szépen.